Sziasztok! Elérkeztünk a Nagykállói Angol Nyelvórák című videós oktató sorozat 4. részéhez. Az első részben elmondtam, hogy az angol nyelvben 12 igeidő van, mind a jelen, mind a múlt, mind a jövő időben van egyszerű, folyamatos, befejezett és folyamatos befejezett igeidő. Az első részben ismertettem az egyszerű jelen igeidőt, a második részben a folyamatos jelen igeidőt, a harmadik részben a befejezett jelen igeidőt, és most ebben a 4. részben a folyamatos befejezett jelen igeidőt ismertetem. Kezdem azzal, hogy mikor használjuk ezt az igeidőt. Egyrészt akkor használjuk, amikor a cselekvés a múltban kezdődött, a jelenben is tart, és a cselekvés időtartamát szeretnénk kihangsúlyozni. Ennek az igeidőnek a két leggyakoribb határozó szava, amely kifejezi, hogy a cselekvés a múltban kezdődött és a jelenben is tart, egyrészt a since, amivel azt fejezzük ki, hogy valami óta tart a cselekvés, másrészt a for, ami pedig arra utal, hogy valamennyi ideje tart az adott cselekvés. Ennek az igeidőnek a leggyakoribb kérdőszava a how long, azaz mióta, mennyi ideje. Például, mikor azt mondom, hogy they have been using the internet for more than 2 hours now, hogy már 2 órája használják az internetet. Ezt is befejezett folyamatos jelen igeidővel fejezem ki. Akkor is ezt az igeidőt használom, amikor a cselekvés a múltban egy bizonyos ideig zajlott, és az is lehet, hogy már vége van ennek a cselekvésnek, tehát úgy, hogy éppen ezen pillanat előtt fejeződött be, de az eredménye a jelenben is érzékelhető. Ilyenkor is a cselekvés időtartamát hangsúlyozom. Például, mikor azt mondom, hogy he's very tired, he's been studying all night. Hogy ő nagyon fáradt, ő egész éjszaka tanult. Most rátérek ennek az igeidőnek a képzésére. Állító mondatban előre kerül az alany, utána következik a segédige, a have, ami egyes szám harmadik szemében has, utána következik a létige harmadik alakja, ami a been, utána pedig az ige inges alakja. És a use, használni szón a következőképpen fog kinézni a különböző személyekben az ige alak. I have been using, you have been using, he, she, it has been using, we have been using, you have been using, és they have been using. A tagadó formában a segédigét tagadom, akkor pedig a következőképpen fog kinézni a különböző személyekben az ige formája. I haven't been using, you haven't been using, he, she, it hasn't been using, we haven't been using, you haven't been using, és they haven't been using. Kérdésnél a segédige és az alany helyet cserél, tehát így fog kinézni. Have I been using? Have you been using? Has he, she, it been using? Have we been using? Have you been using? És have they been using? Eldöntendő kérdésre ugye kétféle választ adhatunk, például azt, hogy yes, I have, vagy no, I haven't. A folyamatos befejezett jelen és a befejezett jelen igeidő között az a különbség, hogy a folyamatos befejezett jelen igeidő a cselekvés időtartamát hangsúlyozza, míg a befejezett jelen igeidő egy cselekvés eredményét. Például, amikor azt mondom, hogy Lucy has been typing letters since 10:30, ami azt jelenti, hogy Lucy 10:30 óta leveleket gépel.
Itt a cselekvés időtartamát hangsúlyozzuk, amikor pedig azt mondom, hogy Lucy has typed 8 letters since 10:30, akkor pedig ugye azt mondom, hogy Lucy 8 levelet gépelt fél 11 óta, tehát itt a cselekvés eredményét hangsúlyoztam. Ennyit szerettem volna elmondani a befejezett folyamatos jelen igeidőről. A következő videóban a múlt időt fogjuk tárgyalni. Sziasztok!